Tudd, hol a helyed. Csak is saját felelősségedre kezdj ki velem. A korlátoltságod lesz a veszted. Hogy mi mozgat, az nem tartozik rád. Ne aggódj, még nem végeztem. A bukásod elkerülhetetlen. Ne szállj harcba, ha nem garantált a győzelmed. A gyenge erőfeszítéseid lehangolóak. Hiányoznak belőled a kiválóság génjei. Ki vagy te, hogy az utamba állsz? Én tudom, mi vagyok. És te? Letisztult forma, letisztult működés. A fegyver a harcban mutatja meg, mennyit ér. Ne légy olyan faragatlan. Légy tétlen, és semmivé válsz. Majd, ha végeztünk, megköszönheted. Roppant használhatatlan vagy. Csak ennyire futja? Hidd el, nem akarsz felkerülni a listámra. A viselkedésed elfogadhatatlan. Jelentéktelen részletet faragok belőled. Viselkedj! Ha az udvariasság csődöt mond, az erőszak célra vezető. A fejlődés fontosabb a szenvedésnél. Túlságosan alázatos vagy. Milyen esetlen vagy. Idősebb és okosabb vagyok nálad. A kiszámíthatóság gyengeséget szül. Együtt fogsz működni velem. Felháborító, hogy semmilyen stratégiád nincs. Hadd fogalmazzak világosan. Meg foglak ölni. Nem elég jók a képességeid. Szánalmas. Viselkedj, vagy én foglak megfegyelmezni. Ez a munka nem amatőröknek való. Még a halálod előtt feledésbe merülsz. Milyen alkalmatlan. Eszköz vagy egy cél eléréséhez. Célpont kiiktatva. Az ego mindenkit térdre kényszerít. Célpont bemérve. Támadj vagy menekülj. Visszataszító a határozatlanságod. Ó, én nem játszom veled. Jól áll neked az emberiség igája. Aszta, valaki takarja már le ezt a ruhafogast. A törvényt szolgálod, de a törvény az enyém. Kevesebb kalap, több ész. A puci vette neked azt a puskát? Ne merj a primitív végrehajtóidhoz hasonlítani. Ó, ez roppant noxuszi tőled. Úgy viselkedsz, mint egy igazi féleszű. Kölyök. Úgy tervez, hogy minden eshetőséget számításba vettem. Nem tudsz eléggé előre gondolkodni. Csend legyen! A beszédet inkább hagyd a felnőttekre. Méltó ellenfeled kell, hasstél? Jobban tetted volna, ha halott maradsz. Milyen képleted van a teljes megsemmisítésre? Úgy tűnik, én foglak téged megleckésztetni. Az én pengéim élesebbek. A teás csészénben is nagyobb örvények vannak. A hősökből lesznek a legjobb célpontok. Ennyi időt elpocsékolni az előadásmódra. Az idétlenkedésed már nagyon fárasztó. Tudod, én nem hiszek a meséidben. A fény úrnője, ahhoz képest elég sötét vagy. Minden gonoszság gyökere a középszerűség. Hát téged meg ki engedett ki a játékdobozból? Ideje elvágni a zsinórjaidat, kicsi bábú. Az önzetlenség olyan unalmas. Sipész kislány, ez a felnőttek dolga. Edd meg, amit kotyvasztottál. Inkább menj vissza a balettbe ugrálni. Csak figyelj, kislány, én vagyok a jövőd. Olyan közvetlen, olyan ostoba. Mondd csak, a harmadik karod tesz ennyire dicsőségessé? A forradalmadnak nincs többé haszna. Akadály vagy a fejlődés útjában. Ideje eltávolítani téged. Jól mutatna a prémed a szalonom padlóján. A farkasoknak is én parancsolok. Mindannyian szörnyetegek vagyunk. De te még úgy is nézel ki. Lábhoz. Vagy erre nem tanított meg a gazdi? Nem kéne rád egy szájkosár? Gyors vagy, de előlem nem menekülsz. Gondolkodj előre, vagy kezdheted megásni a sírodat. A fegyver én vagyok.
Te csak valami puding. Petárdázni tilos. Nézd, most nem érek rá. A győztes jutalma. A legjobb felszerelése mindig annak van, akinek a legvastagabb a pénztárcája. A szerencse a jómódúaknak kedvez. Az igazi hölgyek sokoldalúak. Soha nem lenne szabad a fejlődés útjába állni. Még ember vagyok. Többnyire. Arra megyek, amerre a munkám vezet. A romlás szigete. Milyen eredeti. Utálom a havat. Pénzzel minden sokkal egyszerűbb. Helyes, pusztítsuk el őket. Micsoda pazarlás. Erre nem számítottál. Gyenge próbálkozás. Túl kiszámítható vagy. Milyen goromba. Ellenállni próbálsz? Ó, aranyos. Ez legjobb esetben is csak középszerű volt. Tartsd nyitva a szemed. Figyelj, hová lépsz! Mindig légy résen! Milyen közönséges. Ennél azért nehezebbre számítottam. Csak nem félsz. Engedély nélkül nem távozhatsz. Nem mondtam, hogy elmehetsz. Csak nem gondoltad, hogy ilyen könnyen elengedlek. Majd elmehetsz, ha én azt mondom. Ez bizony nem fog menni. A gyávaság még a lustaságnál is rosszabb. Rossz kor voltál, rossz helyen. Elkéstél. A stratégiádból hiányzik a változatosság. Másodszor követed el ugyanazt a hibát. Ez nem a te napod. Nem hagyok szemtanúkat. Így kell megoldani egy problémát. Egy Noxusi, egy Zauni és egy Freljordi találkozik a pengémmel. Vége. Viccet? Mit kapsz, ha keresztezel engem egy sötétségátorban? Szívrohamot. A te esetedben az intelligencia csak egy szerencsétlen baleset. Remélem, még akkor is viccesnek tartod majd, amikor elvágom a torkod. Köztudott tény, hogy az intelligencia hiánya humortalansággal jár. No, nehéz lehet számodra az önálló gondolkodás. Ha. A gorombaság mindig csúnya halállal végződik. Lenyűgöző. Ne akarja középpontban lenni. Nem áll jól. Ne idétlenkedj. Inkább tedd magad hasznossá. Ég a város, ég a ház is. Nem is egy ház, hanem... Eni? Hát, ez közel sem volt egetrengető. Csak olyan parancsot adj ki, amit végre is tudnak hajtani. Elavultál. Az a régiség a kezedben közelről elég gyengén teljesít. A harciasságból hiányzik a kifinomultság. Csak úgy, mint a férfiakból. Kár, hogy nem a legjobb formádat hoztad. Az időugró tehetségednek köszönhetően csupán még több hibát vétesz. Figyelj jobban, kölyök. Legközelebb talán sikerül. Úgy tűnik, neked kell térkép. Úgy tűnik, két penge halálosabb, mint egy. Fürge karddal győzhetsz egy csatában, de a háborút csak éles ésszel nyerheted meg. Ettől a ricsajtól megfájdul a fejem. Édesem, senkit nem érdekel a buta kis országod. Erre az eredményre számítottál? Úgy látom, a halál a végső lecke. Jobban kéne bíznod a fegyvereidben. A mai előrejelzés. Meghalsz. Vicces. Az összes hős holtan végzi. A csatában nincs helye a színjátéknak. Inkább vagyok szorgalmas, mint szolga. Sok sikert a következő életedhez. Úgy tűnik, nem te vagy az igazi hős. Mintha kicsúszott volna alólad a talaj.
És hiába Noxus ezer hada, Rivent már nem rakják össze soha. Az olló üti a papírt. Csak saját felelősségedre fogócskázz az árnyékban. Kémiai folyamatok semlegesítve. A bendőrvárosi felderítők első számú szabálya. Legyél jobb. A lapok azt jósolták, hogy meg kell halnod. Ah, förtelmes egy alak. Ízléses és kifinomult. Akár egy vérbeli zauni. Hát ez dicsőséges volt. A teljes gépesítés sosem válik be. Ha zavarba jönnék egy kis vértől, nem lennék valami jó a munkámban. Nem minden kutya jut a mennybe. Ja, hogy fegyvernek terveztek? Ó, jaj! Micsoda majom parádé! A kardod történetének ezennel vége. Igen keskeny a határ a halálos és a halál között. Fúj! Azt hiszem rám is fröccsent egy kevés. Ez most valami trükk volt? Vagy tényleg ennyire figyelmetlen voltál? Hát ez kirobbanó volt. Megnyesve és beoltva. Legalább a halálodat kezelhetnéd civilizáltan. Mondom, jó napot. Ne vedd a szívedre. Egyszerűen csak jobb vagyok nálad. Jelentéktelen vagy. Ne csinálj ebből ekkora felhajtást. A technológia mindig győzedelmeskedik. Célpont megsemmisítve. Probléma megoldva. Legalább a halált fogad méltósággal. Így néz ki egy profi. Azt hiszed, jobbat érdemelsz? Hát nem. És még azt hitted, hogy ennél már nem lehet rosszabb. Már feledésbe is merültél. A vérontás és az arisztokrácia mindig is kéz a kézben járt. Engem megállítani. Sok sikert hozzá. Ha valamibe belekezdesz, csináld végig. Nem gyilkolni szeretek, hanem jól végezni a munkámat. A profik soha nem kételkednek magukban. Nem azért fizetnek, hogy hibázzak. Iktasd ki az erőseket, és nézd, hogyan roppannak össze. Ne csak fuss. Rohanj! Ha már az alapzat is labilis, könnyen leomlanak a falak. Ha türelmesen vársz, megtalálod a rést a védelmükben. A technológiával egy kicsit bonyolult a kapcsolatom. Mindent feláldoztam Piltover fejlődéséért. A hozzám hasonlókat szokás titkos fegyvernek nevezni. Én biztosítom Piltover fennmaradását. A fejlődéshez elengedhetetlen egy-két halál. Véget vetek a piltoveri káosznak. A múlt fájó emlékeit az idő sem halványítja el. A megbánás edzi lelkünk acélját. A szavak minden pengénél mélyebbre vágnak. A félelem minden pengét megélez. Én nem egy bábu vagyok a játékban. Én írom a szabályokat. Az igazság sokkal fájdalmasabb a hazugságnál. A becsvágyat olykor el kell folytani. Az erőszak célra vezető. Az erkölcs veszélyes úr. Az elegancia sosem megy ki a divatból. Piltover beteljesíti majd a végzetét. Mindannyiunknak vannak határai. Lehetséges, hogy én átléptem az enyémet. Egy újabb lépés a fejlődés útján. Azért fizetnek, hogy megtaláljam a problémákat és kiiktassam őket. Mindennek megvan a maga helye. Tudd, hol a tied. Amikor a tárgyalások elbuknak, akkor jövök én. A társadalomnak törvények kellenek. Több nőnek kellene felküzdenie magát a társadalom élére. A kiváltságokat minden áron meg kell őrizni. Nem a fegyver jellemez, hanem az, ahogyan forgatod. Én csupán a munkámat végzem. Kedvesnek lenni annyira fárasztó. A sebhelyeinket büszkén kell viselnünk. A technológia segíti a fejlődést, nem pedig irányítja. A világ nem fekete-fehér, hanem a szürke egy finom árnyalata.
A sikerhez elengedhetetlen a hatékonyság. Csak is a feladat számít. Az ártatlanság tettetése túl időigényes. Én tartom fenn a rendet. Piltover problémáira én vagyok a megoldás. A garambaságot ki kell írtani. Engem senki sem vezethet félre. A könyörületesség olyan luxus, amit nem engedhetek meg magamnak. Csak is az eredmények számítanak. Jobb félni, mint megijedni. Egy csészeteára mindig van idő. Ne becsüld alá magad, de ismerd a határaidat. Csak időre van szükségem. Csak nehogy azt higgyék, hogy van esélyük. Pont így terveztem. Ne erőlködj, jobb vagyok nálad. Nem kerülheted el a tetteid következményeit. Siker vagy kudarc, alkalmazkodás kérdése. Ha soha nem változol, akkor kudarcot vallasz. Meggondolatlan. Az önteltség halálhoz vezet. Megszoksz vagy megszöksz? Egy úri hölgy soha nem piszkolja be a kezét. A trükk az okosságban és a gyorsaságban rejlik. A jó modor próbája a türelem. A türelem rózsát terem. A türelem nem egy erény, hanem az erény. A türelem különbözteti meg a jó vadászokat a halottaktól. Úgy látom, kihagytam egy kis részt. A profizmus alapja a precizitás. Aki türelmes, annak több lehetőség adatik meg. Csak is a precizitás számít. Egy éles penge felgyorsítja a munkát. A jövő kulcsa a sokoldalúság. Mindennek két oldala van. Az én oldalam és a rossz oldal. Elfogyott a türelmem. Eljövök érted. Ott leszel, ahol én mondom. A menekülés hasztalan. Csak a gyávák futamodnak meg. Hová ilyen sietősen? Komolyan azt hitted, hogy elfuthatsz? Hová, hová? Hiányzik belőled a túlélő ösztön. Ha a küzdelemhez nem értesz, legalább meghalni legyen eszed. Övek? Mostanában az unalmas a divat? Ne keress olyat, amit nem akarsz megtalálni. Homokórás kölyök? A napóra fickó már foglalt volt? Olyan sok holttest és olyan kevés idő. Az a kis kütyű nem ment meg a haláltól. Megvárjam, amíg tanácsot kérsz a rúnáidtól. Gondolkoztál már azon, hogyan lettél árva? Mintha csak egy koszos, torz tükörbe néznék. A forradalmad olyan elavult. Lábhoz kutyus. A szélsőségek egyszerűek, a probléma az egyensúly. A tudatlanságot szinte fáj. Henceg csak, ahol tudsz. Amíg tudsz. Az eredmények többet érnek a szavaknál. Ha! Ne aggódj, mindjárt véged. Véget vetünk ennek, itt és most. Nincs hová futnod. Itt maradsz. Akár egy csapdába esett állat. Egészségünkre. Fenékig. Soha nem tévedek. A vanyagság csapnivaló munkát eredményez. Én vagyok a csapda. Próbára teszed a türelmemet. Útban vagy. Próbálkozni szabad. Én nem vagyok senki bábja. Ideje megritkítani a nyájat. A béketűrés sosem volt az erényem. Menekülhetsz, de minek? Erős vagy, de én legyőzlek. Én vagyok az egyetlen szükséges fegyver.